Sziasztok, Maris vagyok, ebben a videóban pedig arról fogok nektek beszélni, hogy én hogyan kezeltem és hogyan kezelem most a problémákat az életemben, hát a segítek nektek ezzel egy kicsit. Nagyon sok fiatal nem tudja, hogy kezelni azt a sok feszültséget, ami felgyülemlik bennük akár család, iskola vagy kudarcok megélése miatt, és bizony én is sokat küzdködtem ezzel évekig, hogy hogyan nyugtassam le magamat, amikor éppen valami miatt dühös voltam. De szerencsére már elég sok stratégiát kidolgoztam erre, szóval ezeket fogom most veletek megosztani. Mikor általános iskolába jártam, sokat piszkáltak amiatt, mert fiúsan néztem ki, illetve én voltam az osztály bolondja, ezért sok fiúval verekedésbe keveredtem, mert nem bírtam elviselni, hogy piszkálnak, és hát néha-néha eléggé elfajult egy-egy ilyen verekedés, és valljuk be, ez nem egy jó módszer arra, hogy hogyan kezeljük azt, hogyha valaki piszkál. Hiszen így nem fog senki téged megérteni, nem fogsz változásokat hozni, csak azt éred el, hogy mindketten kék-zöld lila foltosok lesztek, és beírást is kapsz még hozzá. Hallod, mikor fogod eldönteni, hogy lány vagy fiú vagy-e? Mit mondtál? Középiskolában a gyermekded piszkálódások már egy magasabb szintre léptek, hiszen ott már jobban jelen van a lelki bántalmazás. És sokkal jobban is kezelhettem volna ezeket, viszont gimiben, amikor piszkálódtak, akkor néha úgy ki tudtam borulni, hogy ordibáltam az egész osztállyal. Szóval ahelyett, hogy áthidaltam volna az adott problémát, és valami probléma megoldó stratégiát hoztam volna létre, inkább rosszul reagáltam le minden alkalommal, és hagytam, hogy a dühöm eluralkodjon rajtam, és hát elég viccesen nézhettem ki sokszor. Jól van, gyerekek, a következő egyenlet pedig 3a négyzeten plusz gyök 2 egyenlő 7 harmad. Kérdés, hogy mennyi az A? Marian, kedves, jöjjön ki. Jól van, oké. Lol, de béna vagy, még ezt se tudod. Kussoljál, meg gyere ki! Azt meglátjuk, te mennyire tudod. Itthon nagyon lázadó típus voltam, anyáikkal mindig veszekedtem, és folyton bulizni akartam, vagy bármi más csinálni, ami nem iskolával kapcsolatos, mert el akartam terelni a gondolataimat a suliról. A szüleim persze azt szerették volna, hogyha tanulnék, ezért folyamatosan vidáztunk. Az is kiborított, hogy nem tudják elfogadni, hogy a lányokat szeretem, ezért egy folytonos küzdelem volt közöttünk, ahelyett, hogy higgadtan kezeltem volna a köztünk lévő nézeteltéréseket. A csalódásokat és kudarcokat pedig sosem bírtam elviselni, egészen tini koromtól kezdve, 20 éves koromig, hogyha valami nem sikerült, akkor vagy sírtam, vagy ittam. Ahelyett, hogy a problémáimat megoldottam volna, inkább mindig elmenekültem előlük, és hagytam, hogy a dühöm és a sértődöttségem eluralkodjon rajtam. Így rengeteg tettemet megbántam, és sajnálom, hogy sok emberrel rosszul viselkedtem, főleg a szüleimmel. Sok tinédzser úgy gondolja, hogy csak neki van igaza, és hogy az egész világ ellene van, de ez nem így van, csak a tinik az a baj, hogy becsukott szemmel mennek fejjel a falnak. Egy pillanatra mindig meg kell állni, körbenézni és mérlegelni. Na de hogyan is old meg ezeket a problémákat? Ha iskolában fizikailag vagy lelkileg bántalmaznak iskolás társaid, azt nem fogod azzal megoldani, hogy ugyanazokkal a módszerekkel visszatámadsz. Persze saját magad megvédése nagyon fontos, de csak normál keretek között. Egy gyermeknek sosem szabadna egyedül állnia a bántalmazással szemben, ezért tartom fontosnak, hogy ilyenkor mindig szólj egy felnőttnek, legyen az a szülőd vagy valamilyen tanár, és hogyha nem segít az adott felnőtt, akkor menni kell egy következőhöz addig, míg nem találsz olyat, aki segít megoldani a problémát közted és az adott diák vagy diákok között. Fontos emellett, hogy ne hagyd, hogy megingassanak ezek a diákok, szóval, hogyha Pistika azt mondja, hogy te buta vagy, attól te még nem vagy buta, nem kell neki hinni. Ha ezt az állítását nem hiszed el Pistikének, akkor már is elkerülsz egy vitát, vagy azt, hogy te rosszul érezd magad emiatt napokig. Ha suli után hazaérsz, és akkor jön ki rajtad az, hogy egész nap piszkáltak téged a suliban, vagy valami miatt feszült vagy, vagy szomorú vagy, akkor próbáld magad lenyugtatni. Nézd filmeket, sorozatokat, menj el biciklizni, gördeszkázni, bármit csinálj a szabadban, vagy a barátaiddal, csak próbáld elterelni a gondolataidat, és semmiképpen ne az interneten vezess le, és ne kezd bele veszekedésekbe az interneten. Inkább hallgass zenét, vagy hogyha van házi állatod, akkor foglalkozz vele, hogyha van kiskutyád, kismacskád, akkor simogass, mert bizonyított tény, hogy az állatok simogatása nyugtató hatással van
hát főleg a gyerekekre. Ha valakivel nézeteltérésed van, akkor nem kell rögtön nekiugrani, veszekedni vele, vagy kibeszélni őt a háta mögött, vagy kerülni az illetőt. Én mindig azt mondom, hogyha van valamilyen probléma, azt rögtön le kell ülni, és meg kell beszélni. Addig, míg nem találtok valamilyen megoldást arra, hogy tudjatok legalább egymás mellett létezni. Ez a szülőknél is fontos, a kommunikáció. Ne lázadj, mert nagyon-nagyon sokszor nekik van igazuk. És hidd el, hogy később erre rá fogsz jönni, és bánni fogod, hogy annó nem hallgattál rájuk. Mindig higgadtan gondold át az ő helyzetüket, próbáld megérteni az ő álláspontjukat, és próbáld te is a legérthetőbben elmagyarázni nekik a te álláspontodat. És még az is nagyon fontos, hogy hogyan kezeljük a kudarcokat, hiszen az embert rengeteg kudarc éri élete során. A saját kudarcaimnak hálás vagyok, hiszen azok juttattak el ide, ahol most vagyok. A kudarcokból lesznek a legnagyobb célok, amiket később az ember meg is valósít. Sosem szabad hagyni, hogy egy kudarc visszahúzzon valamiben, amit csinálsz, hanem éppen, hogy tanulni kell a saját hibáidból, kudarcaidból, és azt felhasználva egy új oldalról megközelíteni az egész problémát, új erővel nekifogni a célodnak, és azt megvalósítani. Szóval fontos, hogy higgy magadban, és hogy a legtöbb problémát át tudod hidalni, hiszen akkor lesz kiegyensúlyozott az életed. Mindenkinek vannak problémái az életben, de ne hagyd, hogy ezek lehúzzanak téged, inkább próbáld megoldani őket, mert akkor tudsz tanulni belőle, és ezáltal fejlődni. Ami szerintem az életnek a legnagyobb célja. Természetesen nem baj, hogyha néha napján nem vagy teljesen boldog, hiszen emberből vagyunk, és az összes problémánkat nem tudjuk megoldani. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek ezt a videót, hogyha tetszett nektek és segített valamennyire, és szeretnétek még hasonló videókat, akkor dobjatok egy lájkot, és hamarosan jövök a következővel. Sziasztok!